Üdv újra mindenkinek! A mai részben megnézhetitek, hogy ezzel a kis dutrával hogyan sikerült ideálni. Ugye onnan áttörölt, tehát már járóképes a gép. Ugyan fellépett egy probléma, amit majd videó közben ugye látni fogtok, de sikerült a végére megoldani. Na akkor nézzétek meg, aztán megint csak jövök. Akkor jól lett visszakötve. Be is húzom a picsába a kompresszort. Már füstöl az izzítás. Mehet. Valami csattog, lehet nincs kontakt. Na izzíts meg. Oké, füstöl, mehet. Szerintem a csapágy. Nyomd a kupundot! Aha. Hát csak a csapágy lehet. Feszül valami? Feszülhet valami? Kipugolja már! Ha! Engedj! Azt akartuk, halkan legyen, azt a hangosabb, mint volt. Amit beletettünk szerintem az, onnan jön a hang. Hát lehet, hogy nincs vonalban valami bazd. Lehet, hogy nincs vonalban valami. Menjél vele hátra egy kicsit! Ki tudjon venni az éket! Jaj, de jó! Óvasd meg a kulisszát, hogyan köz! Aha! Valami nem sikerült akkor.
megfordulhattál volna. Hát a mi és mi? Mi a faszom ez a hang? Mi a faszomért sipóhat, bazd meg? Mi? Hát kurvára. Mi? Mit tudom én? Nem lehet hosszú sehol. Hallod? Ide valóban tolassál föl vele! Rohadjon meg! Figyelj, kapcsolj ki az első hajtást! Akkor nem az első hajtásnál, miért azt csinálná? Szerintem az a behajtó tengely lesz. Vagy feszül valami, vagy nem fut valami vonalba. Kapcsold ki a picsába! Az lesz, mi? Hát elfeszítettem, de nem változott a hangja. De hozzáér? Hozzá. Megoldottam a problémát, méghozzá azzal, hogy levettem azt a fedelet, és az egész peremes vackot megütöttem hátrafele, és ezáltal lett ott nekünk egy kis foghézagunk, ugyanis nem volt, és azért visított ennyire. Viszont azon a kis csövön, ami ott van fölötte, az olaj nem akar nekünk jönni, majd azt meg kell nézni, hogy miért nem. Belefújottam levegőbe, aztán így se történt semmi, de szerintem jó hallatszik, hogy ez a sipolás abban marad. Szépen szaladott a Duaszpartnál, még szépen szalad az a tenger most. Az olaj, az használt olaj lett beleborítva, ugyanis kíváncsi voltam, hogy folyik-e valahol, mert hogyha nehogy Isten ugye ömlik, akkor nehogy már az új olajat az ember elolcsolja mindenfele, úgyhogy amint itt meg lesz mozgatva, aztán
kiderül, hogy nem folyik sehol. Szépen ki lesz cserélve a hátuljában az olaj, ugye. Itt ezt a kihajtást meg kellett jobtekolni, már az anya, ami ott van, nem ez volt benne, hanem egy másik, meg volt szakadva a menet. Kivettem az egész tengelyt, letesztelve a másik menet, úgyhogy most nem is teljesen fasza, szépen meg van minden zsírozva, ott is, úgyhogy menetkész állapotban van a gép. Gyönyörűen jár a motor, vízfolyás nincsen, füst nincsen. Amit akartunk, azt lényegében megcsináltuk, mondom, még azt a szivattyút kellett megnézni, hogy miért nem működik. Visszarakom azt a két teknit. Úgy. Kész. Hát annyi lett volna a kis történet, szóval egy tök egyszerű probléma. Ugye itt a fedelek alatt a kardán átalakító, meg a mindenféle szétszerés közben a tengely irányunk egy kicsit elmozdult, aztán azzal sikerült orvosolni, hogy ezt a fedelet levéve ugye azt az egész rossz sebet megcsaptam hátrafele, és így a dekni alatt lévő kis szivattyú meghajtásunknak végre lett foghézaga, aztán szépen elhallgatott, hála Istennek. Nem az lett, mint amit elsőre sejtettem, hogy a csapágy morog, vagy éppen feszül valami, úgyhogy nagy-nagy szerencsére megoldódott, aztán akkor ez a videó, ez ennyi is lett volna. Átugrok oda kicsit messzebb, mert már a 82-es dübörög, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmet, szavaztok!